Szóval, sziasztok! Itt a Banama Production, vagyis igen, a rövidítése P-Banama. Azért van ilyen zene, mert tudjátok, Banán a csatornánk neve, és ezek a minyonok. Máma sajnos nincs itt Ági, szóval csak én vagyok itt, Niki. Ez csak egy rövid videó lesz, mert kell mennem tanulnom. Én máma nem mentem viszont iskolába, mert oltáson voltam. Szóval igen. És ebben a videóban egy kicsit be szeretném mutatni a törzsházat, mert unatkozok. Szóval, kezdjük. Csúszda, ott egy hinta. Nem, most egy olyan kis beszédet tartunk. Szóval, mindjárt jövök, csak ide beteszem a minyonokat, hogy ti is lássátok, szóval oké. Szóval itt vannak a minyonok! Nem tudom, hogy hallatok-e engemen jól, de azt hiszem igen, mert egészen teljesen itt vagyok a mikrofonnál. Kicsit lejjebb teszem. Nem tudom, hogy lejjebb ment, de mindegy. Szóval... igen. Ez a videó arról is fog szólni, hogy lássátok a minyonokat is, minden, de... mondom, hogy ez nagyon rövid videó lesz. Szóval azt akarnám mondani, hogy most Ági nélkül vagyok, és transformációzok, és a törzsházban vagyok. Igen, és még azt akartam mondani, hogy aki érdeklődik, aki nagyon szereti az állatokat, vagy a csigákat, hogy a csigákról fogok lehet, hogy felrakni ilyen projektot, amit csináltam bőle. Szóval én örülnék, ha megnéznétek. Ez a videó most kis beszéd, az lesz a neve. És hát igen. Szóval ez most egy nagyon rövid volt. És rövid is, mert nem kell mennem. De szóval Áginak a neve a TFM-be, el ne felejtsétek. Margarita Piplant lesz a... ahol írni lehet, lent lesz a description-ban vagy minden, és az én nevem is, amit láthattok. Mi meg 8 vagy 18 és Áginak is megmutatom a karakterét. Itt van, csak nem tudom. Szóval nem tudom neki megmutatni, mert sajnos nincs online. De hát mindegy. Szóval, ha érdeklődnétek az a csiga dolog miatt, tényleg kommentáljatok. Nagyon fogok örülni, ha valaki kommentál, hogy akar. És az e-mail címünk az Production Banama. Ha akartok rá valami kérdéseket küldeni, vagy valami. És el ne felejtsétek, hogy ez két lányról szól, vagyis hát Transformice Season meg APS lehet, hogy lesz, de az, ha Ági fogja akarni, akkor az úgy lesz, hogy ő is fog egy műsort, vagy ilyesmit tartani, meg én is fog, és hogy nem lehet, hogy egyszer én csinálom például part 1, az epizód 1-et, és a másik epizód 2-t azt pedig meg, hanem külön fogunk csinálni, most nevetek itt a minyonokon. Ezt átadom. Szóval aki érdeklődik az ilyen dolgok miatt, akkor kérem szépen szóljon. És ahogy mondtam, ha valami kérdésetek van, akkor productionbanama@gmail.com és ne felejtsétek feliratkozni, kommentálni és lájkolni. Köszönöm a figyelmet, és el ne felejtsétek, ha akartok azt a csigás dolgot, akkor kommentáljatok. És lent lesz, hogy mit kommentáljatok, ha kell a csigás dolog. Sziasztok!